Ez most egy ilyen őszi, 3 napos esős idős, melankolikus szomorkás nap, úgyhogy ilyen storytime következik. Rájöttem, hogy nem fogok tudni anélkül beszélni a hold és napfogyatkozásról, hogy el nem magyaráztam volna a hold csomópontokat. Nyilvánvalóan szerintem, hát hogyha már erre a csatornára tévedtél, akkor valószínűleg nagyjából kapizsgálod ezt az asztrológia témát, és vágod, mi ez a hold csomópont. De hogyha nem, akkor elmondom. A hold csomópontok azok a pontok az égen, amik úgy van az ekliptika, és van a bolygóknak a pályája, és azoknak a metszete. Most lenne erre egy nagyon fasz kis programom, és akkor meg tudnám mutatni, de nincs per pillanat technikai okokból. Nem tudom megmutatni, viszont ezek a csomó pontok így vándorolnak, mindig retrográd irányban, tehát hogy visszafele vándorolnak a jegyekben. Ezt az védikus asztrológiában úgy hívták, hogy Ráhu és Ketu, és egy nagyon aranyos történet kötődik hozzá, annyira nem aranyos. Volt egy istenség, szintén szóval nem tudom már a neveket, és büntiből levágták a fejét, és a fejét felküldték a felszálló holdcsomópontnak, a testét pedig a leszálló holdcsomópontnak, így lett ő Ráhu és Ketu. És a védikus asztrológiában a Ráhu, tehát a felszálló holdcsomópont, Ráhu az örökké éhes szellem minőségét testesíti meg, aki éhes, és mindig vágyik valamire, és hogyha azt eléri, akkor milyen jó lesz neki, mert akkor végre boldog lesz. Egy ilyen materiális dolgokkal foglalkozó, mert végül is mindig elér valamit, de ez átok is lehet egyben. Mert hogyha mindig csak valami új dolog felé kapálózol, elveszel a matériában, és akkor nincs szubstancia. És egyébként is sosem fogod tudni elérni, amire vágysz, mert ennek a dimenziónak az a sajátossága, hogy mindig van mifelé törekedni, és ugye a vágy adja meg a teret a tágulásnak, meg a kontrasztnak, úgyhogy ez egy ilyen nem cél nélküli, de hogy ez egy örök vágyakozás, egy örök éhség valami iránt. Ketu ezzel szemben a másik oldala, Ketu egy ilyen elszakadás a világi dolgoktól, egy ilyen, nem is feltétlenül aszkétizmus, de egy ilyen lustaság. A védikus asztrológiában van ennek egy spirituális implikációja, tehát ott meditáció van, hogy kiszakadni a világból, visszahúzódni, kivonulni. Ennek van egy elkerülő tendenciája, tehát, hogy amikor dolgokat kéne csinálni, akkor mi inkább lustulunk, meg halogatunk, meg inkább elkerüljük a dolgot, meg belemenekülünk illúziókba, viselkedésekbe, szerekbe. Úgyhogy ez is ugyanúgy lehet átok, mint Ráhu. Ráhu és Ketu tulajdonképpen a polaritásnak a két végpontja, és egyik sem jobb vagy rosszabb. Így a modern asztrológia nagyon szereti azt mondani, hogy neked a Ráhu felé kell törekedni, mert az a sors, és akkor a Ketutól el kell szakadni, de nem lehet sem egyiktől, sem másiktól elszakadni teljesen, mert kell a materiális és az örök éhség, és kell a vágy a kiszakadásra. Tehát ez is olyan, hogy meg kell találni az oszcillációban a középpontot, és meg kell találni az egyensúlyt minden egyes pillanatban, minden egyes élethelyzetben. No, hogy néz ki ez a tengelyeken? Ugye az 1-es 7-es tengelyen az én és a másik témája jön fel, most konkrétan így a holdfogyatkozásra, és most erre a holdcsomópont jegyváltásra fókuszálva. Az első házban ugye van az én, a test, a pszichológia, a saját felépítésünk, ugye a kormánykerék, amivel irányítjuk az életet. 7. házban vannak a kapcsolatok. Itt lehet ha már a szűz, az első ház, akkor van egy ilyen testtel való viszony, egy megtisztítás, egy pszichológiai rendrakás, vagy fizikai rendrakás, új életritmus kialakítása, hogy hat ez a kapcsolatainkra, az a halak. Hogyha a halak van az első házban, akkor
akkor hogy hatnak a kapcsolataink, vagy a kapcsolatainkban történő rendrakás, vagy kapcsolati minták kipucolása hogyan hat a saját mentális, fizikai állapotunkra. A második, 8. ház tengelyén ez kinézhet úgy, hogy hogyha a második tengely a szűz, akkor megengeded magadnak, hogy gondoskodjanak rólad. Ha a második ház a szűz, akkor ott van egy nagyon erős ragaszkodás, birtoklás, nagyon erős rendszerezés, tudatos erőforrás szervezés. A 8. házas halak lehet egy megengedés, egy elengedés, egy kitárulkozás afelé, hogy ne csak a saját erőforrásaidat használd, de merj segítséget kérni, vagy merjünk megengedni, hogy tudjanak gondoskodni rólunk. Ez fordított esetben kinézhet úgy, hogy a saját erőforrásokat részesítjük előnyben egy leválás másokról, anyagi javakat illetően, vagy spirituális, vagy emberek közti szerződések közötti leválás a másokról a saját javunkra, mások erőforrásairól a sajátunkra összpontosítunk. A harmadik 9. ház tengelyén, hogyha a 3. házban van a szűz, akkor lehet egy ilyen kis közösségek, nagy közösségek ez a tengely, máshogy nem nagyon tudom nevezni. A szűz az lehet egy ilyen kis közösségi változás, rendszerezés, vagy ami megérett már bennünk így a szűz, és így a mentális változó modalitással kapcsolatban, gondolatminták, család, barátok, hát így a kis közösségek, na, ezt nem tudom jobban leírni. A 3. ház, ezt nagyon nehéz definiálni. De hogy nyitunk felsőbb dimenziók felé, a kisebb közvetlen környezetünk hatására nyitunk egy felsőbb, spirituálisabb, vagy egy nagyobb tudás felé, vagy egy nagyobb közösség felé. Ez visszájára fordítva, hogy a 9. ház a szűz, akkor ezt a tudást, ezt a rendszerezett tudást, amit egyébként megszereztünk az elmúlt sok-sok időben, de hogy ez egy spirituális, vagy vallás, vagy felsőoktatási valami, ezt a tudást lehozni a kis közösségek, vagy a közvetlen környezetünk, vagy a saját mentális folyamatainkba beépíteni, ez lehet egy témája. A 4-es, 10-es tengelyen az otthon és a munka témája helyeződik előtérbe, a 4. ház a szűz, akkor lehet egy ilyen gondoskodási nyomás, vagy hogy nagyon sok energiát fektetünk abba, hogy most gondoskodjunk a családunkról, hogy otthon helytálljunk, és hogyha a halak a 10. házban van, akkor lehet benne egy ilyen nyitás, hogy jó, most már szeretném láttatni magam, most már szeretnék kifele is látszani, nem csak befele. Szeretnék például dolgozni menni, ha gyesen voltam, vagy munkahelyet váltani, hogy jobban érvényesüljek. Van egy otthoni megszorításokból, mert azért a szűz nagyon kontrollos tud lenni, egy kifele való tágulás, egy publikus reflektorfénybe való kerülés. Ez a visszajára fordítva lehet az, hogy egy nagyon megszorító publikus munkahelyi karrier, vagy ahogy látnak téged, egy nagyon megszorító közegből inkább egy belső visszavonulás, egy családra fókuszálás, egy otthoni környezetre fókuszálás és beleereszkedés, egy visszaereszkedés abba, hogy most inkább szeretnék nem látva lenni, vagy lássanak azok, akik igazán közel állnak hozzám. Az 5-ös, 11-es tengelyen így a kreativitás és a jó akarók tengelye ez, Vénusz-Jupiter házak, és ha az 5. háza szűz, az 5. házas szűz így nagyon nem tudja megengedni magának az örömöket, és mivel ez egy nagyon Merkur domináns időszak, amiben most vagyunk, az örömök megengedése nagyon erősen témája lehet, aminek a feloldása egyébként lehet a barátok hatása, vagy hogy a barátok vagy jó akarók ki tudnak húzni egy ilyen megcsömörlött időszakból, vagy tudnak segíteni feloldani bennünk valami olyat, amivel el tudjuk érni a felszabadultságot tulajdonképpen. Ennek a fordítottja, hogyha a 11. házban van a szűz, akkor a konstruktív baráti impulzusok hatására történő
élet, élvezet, így ez a témája. Tehát, hogy a barátságok hatása arra, hogy mi hogyan éljük meg az örömöt, vagy hogyan éljük meg a kreativitást, vagy a barátságok hatása a kreativitásra, a művészi impulzusokra nagyon erős hangsúlyt kaphat itt. 6-as, 12-es tengelyen, ugye ez a látható nehézség és a láthatatlan világ, tehát a mindennapi áldozat és a láthatatlan mentális folyamatok tengelye ez, nem egy könnyű tengely, de ilyen is van az életben, ez is kell. Ha a 6. házas a szűz, akkor a szolgálat és a mindennapi áldozatok hatása a mentális folyamatokra, mentális mintákra, vagy hogy előhoznak a napi darálás, meg a gépszi, milyen hatással van, és hogyan tudunk beleolvadni. Tulajdonképpen egy ilyen robot általi meditációba való olvadás. Tehát amikor sokszor csinálsz, és csinálod mindig ugyanazt, és a monotonitás által valahogy kiszakadsz innen, és valahogy bele nyitódsz egy nagyobba, egy mentálisba, nem tudom, biztosan éreztétek már azt, amikor nagyon sokszor csináltad ugyanazt, és a repetitív dolgokban egyszerűen megtalálod a változatosságot, és kinyit egy olyan rejtett dimenziót így a mentális síkon, amit így nem vártál, hogy kinyit. Úgyhogy erre lehet számítani. Fordított helyzetben, hogy a 12. házban van a szűz, akkor a mentális rendezettség, meg amin így keresztül ment most egy csomó mindenen, most így a szűzben az elmúlt 1-2-3 hónapban, a mentális vagy a tudattalan rétegekből való felhozás, rendszerezés hatására hogyan változik a téged körülvevő környezet, hogyan változik a napi rutin, hogyan változik az, hogy mit szolgálsz magadat, hogyan szolgálod, és a közvetlen környezetet hogyan szolgálod. Szóval tulajdonképpen van egy ilyen szűzi, restriktív, megszorító, vagy nagyon erősen mentáldomináns téma, ami nyit a halak dimenzió felé, de mondom, ez nem lehet sem egyik, sem másik, ez Rahu és Ketu, tehát, hogy ebben meg kell találni a harmóniát minden egyes pillanatban. Nem lehet azt mondani, hogy csak ez jó és csak az jó, mert mind a kettő szerves része az életnek, és meg kell tanulni velük operálni. Úgyhogy ennyit akartam most mondani, ez egy ilyen gyors szösszenet. Lájkolt meg gyertek el Pécsre, Pécsen 28-án, szeptember 28-án lesz Pécsen a Yoga Summiton egy asztrológia workshopom, ahol képleteket elemzünk, mindenki a sajátját, és mindenki összerakja sajátjának a saját kis értelmezését. Ez egy kezdő workshop, semmiféle előképzettség nem kell hozzá. A jelentkezési infókat megtaláljátok odalent a kommentek között, meg a leírásdobozban, és jó kuckózást! Sziasztok!